Önök a Gödvárosi Televízió híradóját látják. Január 10-én köszöntöm Önöket, Vernk Ádám vagyok. Nézzük főbb híreinket először röviden. Rendőrségi adományok a Kincsem óvodában. Évzáró rendezvényt tartott a MAFSZ kajakkenu szakosztálya. Futóklub, a futás mint szabadidős sport lehetőség. Múlt év december 18-án reggel 9 órai kezdettel rendőrségi adományokat adott át Serfőzőné Kozma Ilona rendőr százados, a Dunakeszi Rendőrkapitányság közlekedés-rendészeti osztályvezetője a Kincsem óvodának, amelyet Szabó Zsófia óvodavezető vett át. Az adományok játékosan fejlesztik a gyermekek készségét, biztonságát közúton és a biztonságos közlekedést. A tavalyi évben a Gödi Kincsem óvoda vezetője, Szabó Zsófia, a Pest Megyei Baleset Megelőzési Bizottsághoz írt egy levelet, hogy szeretnének a Lenkei úti óvodába egy kresszpályát létesíteni, és ebbe kérte a Pest Megyei Baleset Megelőzési Bizottság segítségét. Hát ez a segítség oly formán anyagiakban nem sikerült, hogy segítsék az óvodát ennek a pályának a létesítésébe, és arra gondoltunk a Dunakeszi Baleset Megelőzési Bizottság, hogy felvesszük a Pest Megyei Baleset Megelőzési Bizottsággal a kapcsolatot, és ha anyagilag nem is tudtuk segíteni ennek a megvalósulását, a baleset megelőzés érdekébe tárgyakat hozzunk, ami segítenek a balesetek megelőzésébe, és hát ezek a tárgyak, ezek mind-mind itt láthatók, és mint látták, a gyerkőcök nagy örömmel fogadták. Van ebbe mesekönyv, hangoskönyv, fényvisszaverő mellény, csuklópánt, és hát egyéb érdekes dolgok. Nagyon örültünk egyébként ennek a lehetőségnek, hogy sikerült biztosítani és ennyi mindent kihozni erre a rendezvényre, és nagyon-nagyon fontosnak tartjuk mi is, és örülünk is, hogy az óvodavezetés is és az óvónők is partnerek ebbe, mert azt gondolom, hogy minél kisebb korba kell elkezdeni a baleset megelőzési tevékenységet, és a gyalogosok, mert ugye az óvodások és iskolások is nagy számba gyalog érkeznek az óvodába, illetve az iskolába. Nagyon fontos, hogy mi gyalogosok tegyünk saját biztonságunk érdekébe, és országos kampány indul el minden ősszel látni és látszani balesetmegelőzési program keretébe is, és ez a program most is él országos szinten. Itt a világítási szabályok betartására törekedtek, tehát a program erre alakult meg, vagy erre hozták létre, és a gyalogosok csak úgy tudnak vigyázni a saját biztonságukra, hogy egy figyelmesen közlekednek, a másik pedig, hogy olyan tárgyakat, eszközöket vesznek fel, vagy a ruházatuk olyan színekbe van, például a fehér sál, fehér kesztyű, fehér nadrág, amiben jobban lehet látni gépjárművezetőként őket. Most egy-két statisztikai adatot szeretnék elmondani. Mondjuk nem vagyok a számok embere, és nem szeretem, de Dunakeszi Rendőrkapitányság illetékességi területéhez 3 település tartozik, Dunakeszi, Göd és Fót, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, mert én is gödi lakos vagyok, hogy a legkevesebb sérüléses baleset az Gödön következett be, de azt gondolom, hogy ez a 91 sérüléses baleset, ami november 30-áig bekövetkezett, ez minimum 91 családot érintett. Ebből 2 halálos kimenetelű volt. Én bízom abban, mert a tavalyi számadatok tükrében közel azonos baleseti számunk van, de most, hogy jön az év vége, én nagyon kérek mindenkit, hogy karácsony jön, egészségbe és sérülésmentes állapotba élje át mindenki a szerettével a karácsonyi ünnepeket. Úgyhogy erre a 2 hétre, meg az elkövetkezendő hosszú évekre mindenki egy kicsit fokozott óvatossággal közlekedjen. Óvodavezetővel, Zsófival most megbeszéltük, hogy tavasszal egy rendezvényt fognak tartani itt a udvaron, mivel a mobil kresszpálya nem épült meg, ezért felajánlottam, hogy a mi saját mobil kresszpályánkat egy napra kitelepítjük, és szakmai segítséget, illetve ajándéktárgyakkal majd tudjuk ezt a programot támogatni. Remélem, hogy minden óvis itt lesz. Mindenki jól fogja érezni magát, és még egyszer köszönöm az óvodavezetésnek és az óvónőknek, hogy ilyen becsülettel próbálják a gyerekeket a balesetmentes közlekedésre nevelni.
A művészeti nevelésünk mellett az a legfontosabb pedagógiai elvünk, hogy a gyerekek biztonságban legyenek az óvodában. De ne csak az óvodában. Az utcán is legyenek biztonságban, és ezért volt az az ötlet 2011 tavaszán, hogy nagyon szerettük volna, hogy a nagy betonpálya, ami az óvodánk egyik jellegzetessége, egy mobil kresszpályává alakulna át, amiben a gyerekek gyakorolhatnának, és láthatnák nap mint nap azokat a táblákat, azokat a kressztáblákat, azokat az utasításokat, amik a mindennapjainkat körülveszik. Mert hogyha ezeket tudják használni ezek a gyerekek, akkor biztos vagyok benne, hogy nem lenne annyi baleset. Ez a gondolat csak gondolat maradt sajnos 2011 óta, mert a rendőrség a legnagyobb jó indulattal sem tudta támogatni ezt az ötletet. Ezért született most nagy meglepetésünkre 2012 karácsonyára, hogy a rendőrség meglepett minket azért mégiscsak olyan dolgokkal, amivel tudjuk a gyerekeket egy kicsit motiválni arra, hogy figyeljenek a saját és a környezetük közlekedésére. És ez nagyon jó, mert hogyha egy óvodás gyerek ezeket megtanulja, készségé válik, képességé válik a későbbiekben, és azt gondolom, hogy sokkal jobban oda is fog figyelni. És nem csak ő, hanem akkor azokat is fogja magával vinni, és figyelmeztetni, akik ezzel a programmal és ezekkel a dolgokkal még nem találkoztak, és valószínű, hogy még a szüleit is néha fogja figyelmeztetni, hogy hogyan közlekedjenek biztonságosan. Itt volt a Dunakeszi rendőrség képviseletében jó barátom, és Ica, aki hozta ezeket az ajándékokat, és elmondtam neki, hogy nem teszek le mégsem a kresszpálya megvalósításáról. Megígérte, hogy segíteni fog benne, és azt gondolom, hogy ha még egy kis szülői támogatás is lesz a dologhoz, akkor meg fogjuk tudni valósítani a jövőben. Szintén még a múlt évben, december 29-én évzáró rendezvényt tartott a MAFC kajakkenu szakosztálya Göd elmúlt évi eseményeiről. Megemlékeztek a fontosabb momentumokról és ajándékozták egymást a résztvevők, illetve beszámoltak a következő éves terveikről is. A kapcsolatom a kajakkenu sportággal az 1998-ig nyúlik vissza, akkor kezdtem el kajakozni Gödön. 6 évet Sinkó László keze alatt, majd utána Makrai Csaba kezdett el velem foglalkozni. Ez alatt a 14 év alatt ifjúsági maraton világbajnok lettem, többszörös korosztályos magyar bajnok, megjártam a ranglétrát a korosztályos válogatottságban, voltam junior válogatott, ifjúsági válogatott, serdő és egészen a legfiatalabb korosztályig. Idén 2012. szeptemberétől kezdtem el gyerekekkel foglalkozni ebben a szakosztályban. A történet úgy kezdődött, hogy augusztusban egy nyári tábort hirdetett meg a szakosztály. Én ennek a vezetését elvállaltam. Itt már a gyerekekkel megismerkedtem, összebarátkoztam, és ezután mondtam igent a felkérésre, erre a feladatra, és vágtam bele a munkába. Jelenleg 34 gyerekkel foglalkozom, ahogy említettem, 8-tól 12 éves korig vegyesen vannak a fiatalok, ugyanúgy vannak lányok és fiúk is. Tehát jelenleg zajlik a téli felkészülés a vízreszállásra, 5 edzésünk van, 2 edzés hétfőn és pénteken a Váci úszodában zajlik, itt egy órás úszás foglalkozás edzést tartok, itt főleg a technikára, a helyes technika elsajátítására helyezem a hangsúlyt, hiszen nagyon sok gyerek úgy került hozzám, hogy nem igazán tud úszni, és ez a kajakkenuban nagyon fontos, hogy ugye vízbiztos legyen, másrészt pedig az edzességet nagyon jól emeli az úszás. Heti 2 futóedzésünk van, valamint a Huzel Attivadar Általános Iskola biztosít számunkra egy tornatermi edzést, amit ezúton szeretném megköszönni az iskola igazgatójának és a tanári karnak, hogy lehetőségünk van szerda délutánonként a tornaterben edzeni. Ahogy lenni szokott a
téli felkészülés alatt mindig van egy kis lemorzsolódás, de a gyerekek szorgalmasan járnak, egyre nagyobb önbizalommal és szeretettel járnak edzeni. Látom, hogy fejlődnek, szeretnek lejárni, ennek nagyon örülök. Abban biztos vagyok, hogy sokan visszatérnek majd tavasszal, amikor visszaszállunk, hozzák magukkal az osztálytársakat, és itt megragadnám az alkalmat, hogy várjuk szeretettel a 8 évestől fölfelé azokat a gyerekeket, akik szeretnének kajakozni, szeretnék kipróbálni ezt a sportágat, Magyarország jelenleg legsikeresebb olimpiai sportágát. Ez a szakosztály idén januárban jött létre. A Mazlón korábban nem volt még kajakkenu szakosztály, mi vagyunk az elsők ebben a dologban. Jelenleg ott tartunk, hogy utánpótlásban a MASZ kajakkenu szakosztály az ország legeredményesebb sportegyesülete, és most ezt megünnepelni gyűltünk itt össze. Közben azért felnőttben is ügyesek vagyunk, U23-ban, ami 23 év alattiak jelent. Van egy Európa-bajnoki második helyezettünk, Hagymási Réka személyében, szintén ő egy világbajnoki bronzot szerzett nekünk maratonban, de én úgy gondolom, hogy erről majd inkább ő beszéljen. Szakosztályunk él, működik, ugyanazt a Dunát használjuk, mint eddig, ugyanaz a víz folyik mi alattunk is, és a Duna az elég széles ahhoz, hogy mindenki elférjen rajta. Pénzünk természetesen nincsen, de nem panaszkodunk miatta, hanem megoldjuk az ügyeket. De úgy gondolom, hogy van ebben a városban most már 3 sportegyesület, és vidáman el vagyunk egymás mellett, ha csak éppen ellenkező szándékok nincsenek. Természetesen mindazoknak, akik a szakosztály működését támogatták, a Műegyetemi Atlétikai és Futballklubot, a Magyar Kajakkenu Szövetséget, a szülőket, a sportolókat, szándékosan nem gyermekeket mondok, hanem sportolókat, őket tisztelet és köszönet illeti, amit ezúton szeretnék tolmácsolni feléjük. Amikor megkerestek minket azzal, hogy a GÖDSZ-ből kiváló kajakkenu szakosztályt, illetve inkább csak kajak szakosztályt átvennénk a MAFC-ba, én egy pillanatig se gondolkoztam ezen, hanem természetesnek vettem, hogy egy ilyen sikersportágat, mint a kajakkenu, ami előtt minden magyar embernek levet kalappal kell állni, azt természetesen örömmel fogadjuk a MAFC-a, illetve nem csak fogadjuk, hanem gazdagodunk vele. Eddig nekünk nem volt kajakkenu szakosztályunk, és nagyon büszkék vagyunk, hogy ilyen sikeres eredményekkel zárták ezt az első évet már. Idén először is az U23-as Európa-bajnokságon értem el K2000 méteren Horváth Alexandrával egy második helyezést, illetve ősszel megrendezett Rómában felnőtt maraton világbajnokságon 3. helyezést Kiszli Vandával párosba. Sportolói pályafutásodról mikor kezdtél el sportolni? Hát 11 éve kezdtem el Dunakeszin kajakozni. Akkor még csak hetente párszor, de hamar versenyszerűvé vált ez a kajakozás számunkra, úgyhogy a heti 7 edzés majd, illetve több korán kapcsolódott be. Jövőbeni terveid? Hát mindenképpen szeretném folytatni ezt a karriert, és hát természetesen még minden sportolónak az olimpia a cél. A következő riportunkban Németh Györgyi edzővel készült összeállításunkat tekinthetik meg, melyben betekintést kapunk a futás egészségfejlesztő tulajdonságáról, az edzésekről, versenyekről és a felkészüléssel kapcsolatos lehetőségekről. 10 éve vagyok edző, alapvetően felnőttekkel foglalkozom. Gyermekkorom óta ugyanakkor a sport az életem része. Nagyon sokáig a versenysportban is aktív voltam. És pontosan ebből kifolyólag a futás az mindig is az életem része volt, tehát bármit sportoltam, azért a futás mindig ott volt az edzés programjaimban. A BSI futónagykövete lettem ebben az évben. Gyakorlatilag a BSI maga köré gyűjti azokat az embereket, akik aktívak helyi szinten a futóélet szervezésében, és hát én is azt kívánok lenni itt Gödön, illetve azt gondolom, hogy már vagyok is. Lévén, hogy az egyik diplomám az újságíró, nem csak művelem a futást, hanem írok is róla. Van egy blogom, a Mindent a futásról nőknek és másoknak című blog, ami a www.futásvelem.blogspot.com oldalon elérhető. Ezen az oldalon is nagyon sok, úgy gondolom, hasznos információt írok mind a keresztedzésekről, mind a futással kapcsolatos edzésekről.
Maga a futóklubnak a gondolata az úgy fogalmazódott meg bennem, hogy tudom azt, hogy nagyon sok ember ugye elfoglalt, nem biztos, hogy olyan a munkaidőbeosztása, hogy azzal mondjuk el tud menni egy fitnessterembe, és azért gondoltam, én lévén, hogy én magam is 2 gyermeket nevelek, hogy valami olyan rugalmas időbeosztású sportot kellene csinálni, ami bármikor belefér a napomba. Így jött gyakorlatilag a futás ismét 2 éve nagyon aktívan vissza az életembe, és hát ezért gondoltam, hogy magam köré szervezem azokat a nőket, és hát férfiakat is, akiket ez a dolog érdekel. Jelenleg 3 csoportban dolgozunk itt Gödön, a futóklubban. Van egy csütörtök esti programunk, amely középhaladóknak nyújt egy edzés lehetőséget, illetve kezdőkkel és haladókkal is foglalkozom. A kezdők most ebben a téli időszakban egy picikét úgymond pihennek, hiszen ugye ott azért nem engedhető meg a séta és gyaloglás ebben a hidegben. Velük tavasszal folytatjuk a közös munkát, ellenben a középhaladó és haladó csoporttal egész télen gyakorlatilag az év egészében edzéseket szervezünk. A klubnak a célja igazából az, hogyha bárki itt Gödön szeretné elkezdeni a futást, de nem tudja, hogy hogyan csinálja, vagy kellene neki egy kis húzóerő, akkor nyugodtan jöhet a klubhoz, csatlakozhat hozzánk, és a megfelelő csoportba nyilván beosztásra kerül, és ő is becsatlakozhat az edzésekbe. Azt gondolom, hogy az is nagyon fontos, hogy ez a klub ingyenes. Tehát, hogyha valakinek mondjuk ez segítséget jelent, akkor itt most a pénz sem akadály. Igazából a futásban az is nagyon remek, hogy gyakorlatilag egy pár jó futócipővel el lehet kezdeni ezt a sportot. Célunk még az, hogy ha valakinek kicsit bátrabb tervei vannak a futásban, akár 5-10 kilométeres távokat szeretne amatőr versenyeken teljesíteni, esetleg félmaratont vagy maratont, akkor ebben is tudunk segíteni, hiszen a klubban én, mint edző működöm, ugyanakkor nagyon sok tapasztalt amatőr versenyző már így a klubnak a tagja, és hát tőlük is nagyon hasznos tanácsokat lehet kapni egy-egy felkészüléshez. Tavasztól kezdve nagyon szeretném ezt egy kicsit szakmailag egy magasabb szintre helyezni, tehát a pulzus tartományban történő edzésprogramok kiemelt hangsúlyt fognak kapni, illetve lesznek fittségi tesztmérések, valamint egészségügyi mérőprogramokat is fogok majd ebbe a klubba behozni, hogy minél biztonságosabban és hatékonyabban tudjuk ezeket az edzéseket kivitelezni. Felszokták tenni azt a kérdést, hogy miért éppen a futást javaslom én. Hát ugye egyrészt már említettem, hogy ez az időbeosztás tekintetében rendkívül rugalmas lehetőséget ad bárki számára, és hát ez az embernek egy alapvető mozgásformája, olyan, mint a gyaloglás. Azt gondolom, hogy ez alapvetően mindenkiben benne van. Nem igényel, mint mondtam, nagyobb anyagi befektetést, és időbe is jól beilleszthető. És hát nem utolsó sorban mi Gödön olyan szerencsések vagyunk, hogy egy olyan helyen és egy olyan környezetben élünk, ahol gyakorlatilag ez egy feldobott labda, hiszen itt a Dunapart mentén hosszú kilométereket lehet tényleg futni, ami csodálatos élmény, feltöltődést ad, és mindeközben ugye az ember a saját egészségével kapcsolatban nagyon sokat tesz. És hát ugye maga a sport, az alapvetően azt gondolom, hogy rettenetesen fontos. Ugye napról napra halljuk a különböző felméréseket, hogy Magyarországon milyen sajnos rossz állapotban van a lakosság, és az ugye a fiatalokat is nagyon nagy fokban érinti. És hát azt gondolom, hogy talán azok az emberek, akik most így meghallják ezt az interjút, és azt gondolják, hogy végül is az itt van, helyben, ingyen van, és esetleg felállnak a karosszékből, és eljönnek és kipróbálják egyszer ezt a klubot. Szeretettel várunk mindenkit, aki szeretne sportolni, egy jó hangulatú társaságban lenni, ahol gyakorlatilag 18 éves kortól 50 éves korig megtalálhatók férfiak és nők, és hát egymást lelkesítve futunk. A klub szervezett programjairól a www.futásvelem.blogspot.com, tehát blogspot.com oldalon tudnak tájékozódni, és hát várunk mindenkit szeretettel. És most következzenek rövid híreink. Nem lesz választási regisztráció 2014-ben, jelentette be a Fidesz frakcióvezetője pénteki budapesti sajtótájékoztatóján, miután alaptörvényellenesnek ítélte a választási eljárásról szóló törvény több rendelkezését az Alkotmánybíróság Áder János köztársasági elnök indítványa nyomán. Rogán Antal azt mondta, a regisztráció esetleges alkotmányba foglalása az űrzavar érzését kelthetné a szavazók körében, írja népszava.hu.
Kissé gyengült a forint kedden délután a főbb devizákhoz képest. Az eurót fél négy után nem sokkal 292,3 forinton jegyezték a reggeli 291,65 és a hétfő délutáni 291,08 forintot követően. Devizapiaci kereskedők elmondták, hogy az euró árfolyama 291 forintról indult, de napközben csekély forgalom mellett 293 forint felett is járt a jegyzés. A dollár árfolyama 223,3 forint volt, míg reggel 222,19, hétfőn délután pedig 222,97 forinton jegyezték. A svájci frank 241,8 forint volt röviddel fél négy után, kedden reggel 241,27, hétfőn délután pedig 240,79 forintot ért, írja a hvg.hu. Egy picit sem élvezhette $1 millió lottónyereményét egy amerikai férfi, aki egy nappal azután halt meg, hogy kiállították számára a csekket. A 46 éves Uroy Khan tavaly júniusban még a világ legboldogabb embere volt, miután megütötte a $1 millió nyereményt az Illinois állambeli kaparós lottójátékon. A mosodákat üzemelő férfi már azt tervezte, hogy mire fogja költeni az adózás után $425,000, azaz majdnem 100 millió forintos nyereményét, de azokból végül nem lett semmi. A lottónyertes ugyanis egy nappal azután, hogy kézhez vehette a pénzt, az otthon elköltött vacsora után meghalt. A hatóságok az első vizsgálatok után úgy ítélték meg, hogy Khan természetes okok, szívelégtelenség miatt halt meg, de később újabb vizsgálatokat végeztek a férfi egyik rokonának kérésére, aki gyanúsnak találta az esetet. Mint később kiderült, nem hiába. Az újabb tesztek ugyanis kimutatták, hogy a lottónyertes ciánmérgezés áldozata lett. A chicagói rendőrség már emberölésként kezeli a férfi halálát, és a holttest exhumálását tervezi. A hatóságoknak egyenlőre nincsen gyanúsítottja, és azt sem tudni, pontosan miért ölték meg, de nem zárják ki annak lehetőségét, hogy a lottónyeremény miatt kellett meghalnia, írja a hír24.hu. Kedves nézőink, Önök a Gödvárosi Televízió híradóját látták, legközelebb friss híradóval egy hét múlva jelentkezünk, tartsanak akkor is velünk, munkatársaim nevében köszönöm megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!